Kellemes napot kívánok mindenkinek! A kissé hosszúra nyújt nyári szünet után ez itt újra a szerdai szimuláció. Mostantól tehát a hét közepét mindig egy-egy Tycoon játékkal fogom nektek színesíteni. A Hotel Architect egy jó hangulatú rajzfilmszerű gazdasági szimuláció, amely azonban felhasználóbarát kivitelezése miatt szerintem napjaink egyik legjobban sikerült szállodaépítő játéka. A mai alkalommal egy igazi 5 csillagos hotelt fogunk építeni, és a helyszín is ikonikus lesz, hiszen a világ egyik legnépszerűbb turista célpontjába, Párizsba látogatunk el. Ez tehát itt újra a szerdai szimulációk, jön a megújult főcím, és már is kezdünk! Szemben a korábbiakban már bemutatott, szintén szállodaépítő játékkal, a Hotel Magnate-tel, a Hotel Architectben kampánymód van, ami rögtön elnyerte a tetszésemet. Itt pedig nem a nulláról kell nekünk építkezni, hanem például ezen a pályán is kaptunk egy már félkész hotelt, és nekünk csak a második szintet kell kialakítani, itt kell elkezdeni takarítani, és ehhez pedig munkásokat kell hívni. A játéknak egy sajátossága, hogy csak akkor tudsz különböző bútorokat átrakni, falakat felhúzni, és így tovább, hogyha külön kihívod a munkásokat, hogy jöjjenek dolgozni. Ennek igazából a játék elején van jelentősége, mert hogy csak addig kell fizetni a munkásokat, amik ténylegesen a szálloda területén vannak, hogyha pedig nem akarod, hogy itt legyenek, például azért, mert nem építesz semmit, akkor egészen egyszerűen csak rákattintasz a sapka, vagy sisak, inkább sisak ez, gombra, és akkor szépen hazamennek, és addig nem kell feleslegesen fizetni őket. Órabérben fognak dolgozni, és különböző nagyságú brigádokat lehet hívni. Ide még kellett nekem építeni egy lépcsőt, hogy egyáltalán föl tudjanak menni a helyszínre, és most az lesz az ő feladatuk, hogy itt mindent kitakarítanak, valamint teljesen renoválják ezt a szintet, megcsinálják a padlót, kijavítják a falakat, illetve eltakarítják a régi felesleges bútorokat. Közben kiderült, hogy ide célszerű a legnagyobb brigádot hívni, hogy gyorsabban haladjanak a feladatokkal, de most már mindjárt készen vannak. Well done restoring that grimy old floor. To complete your next main objective, you'll need to attract business guests to your hotel and set up a functional conference room. Ezzel pedig az alapfeladatot sikerült is teljesítenünk, a második szint innentől kezdve fogadóképes. 3 további feladatunk van, hogy meg tudjuk nyerni ezt a párizsi pályát. Az első az, hogy ki kell alakítani egy konferencia termet, és így ide kell vonzani azon látogatókat, akik az üzleti tárgyalások miatt jönnek ide, illetve üzleti tárgyalásokat szeretnének itt tartani. A második az, hogy ki kell alakítanunk egy spa részleget, és olyan látogatókat kell ide csábítanunk, akik pedig emiatt jönnek ide. 10 ilyen látogatóra lesz szükségünk, és a harmadik, ezt láthatjátok legalul, ez lesz a legnehezebb, ide kell csábítani egy olyan látogatót, aki a felső 10 000-ben található.
Közben már el is kezdtem építeni a konferenciatermet. Nagyon jó a játék abból a szempontból, hogy minden egyes zónát, amit kijelölsz, utána jelzi, hogy milyen kellékekre van szükséged, és minél jobban földíszített, kiglancolod az adott helyiséget, annál jobban fog ez majd működni, annál jobban fogják szeretni a látogatók. Egyébként néha szólnak is, hogyha valami olyan van, hogy ezt nem találják, vagy azt nem találják az adott helyiségben. Például, hogyha nem lenne flipchart tábla a konferencia teremben, most még nincsen, de majd lesz, akkor azért elképzelhető, hogy egyes látogatók szólni fognak, ezt ilyen nagyon aranyos kis buborékkal fogják jelezni. Az egész játék egyébként tök aranyos, rajzfilmszerű, és nem is mondanám igazából nehéznek, tehát kezdők, úgymond Tycoon játékban kezdők is bátran elkezdhetik. Ez az egyetlen egy specialitása talán, amire figyelni kell, hogy a munkásokat minden alkalommal meg kell hívni, illetve meg kell rendelni, amikor te építkezni szeretnél. Utána pedig, amikor már jobb anyagi helyzetben vagyok, akkor általában nem is szoktam hazaküldeni őket. Mindjárt építem az első szobát, itt a második emeleten, de most sokkal fontosabb dolog történt. A szállodában megérkezett a hotel kritikus, aki azért fontos, mert a szállodánkat fogja minősíteni. Ő, mint bármely más szálló vendég, bérel itt egy szobát, itt marad egy vagy akár több napig, viszont körbejár a szállodában, mindent megnéz, és ez alapján eldönti, hogy az adott szálloda hány csillagos. Például mondjuk itt ezt a szobát 3 csillagosra értékelte, jelenleg 2 csillagos szállodánk van, és a pályának az a nehézsége, hogy ahhoz, hogy a felső 10 000-ből tudjunk valakit ide vonzani, 5 csillagos minősítést kell elérni, ez nyilván többszöri szálloda kritikus látogatást tesz szükségessé. Most odament a boxgéphez, kicsit ütöget. Így azt fogja minősíteni, hogy mennyi szórakozási lehetőség van a szállodában. Nagyon sokfajta szempontot fog nézni, de ezeket mind-mind meg lehet találni majd azután, hogy ő értékelte a mi szállodánkat. Na nézzük ezt a szobaépítést, ez is elég egyszerű, ki kellett jelölni a zónát. Itt minden egyes szobának ki kell jelölni a maga zónáját, tehát nem úgy működik, mint a Hotel Magnate-ben, ahol csak bizonyos szobáknak kellett kijelölni a zónát. Itt mindenhol ki kell jelölni, és meg kell építeni a szükséges kellékeket. Na de ezt is jelzi a játék, hogy miket kell megépíteni. Itt igazából csak azért építettem dupla ágyat, mert én is ahhoz vagyok hozzászokva, hogyha elmegyek bárhová külföldre, akkor dupla ágyban alszok. Ide majd mi üzletembereket szeretnénk, és ennek pedig az a feltétele, hogy legyen nekik egy fürdőszoba. Szerencsére ez is jobban működik a Hotel Architectben, mint a Hotel Magnate-ben, hogyha a szoba mellé építed meg a fürdőszobát, akkor automatikusan összekapcsolja a kettőt. Most mindjárt fogom és kijelölöm a fürdőszobát, itt vannak a zónák, sokfajta szoba van, de itt van a fürdőszoba, ezt kijelölöm, és megint jelzi, hogy mi az, amire szükség van. Sok mindent kijelez, de gyakorlatilag 3 dologra van szükség, mert ezek vagylagosak, egy WC-re, egy mosdóra, illetve majd egy tusolóra is. És itt lehet látni, hogy mi az, amire szüksége van majd az üzletembereknek. Ugye nekik majd még a konferenciaterem is kelleni fog, de azt az előbb már megépítettem. Illetve
majd a breteknek, aki már majdnem a felső 10 000 lesz, ők lesznek a 4 csillagos vendégek, már prémium minőségű ágy fog kelleni. Az is nagyon jól működik egyébként, hogy majd egyetlen egy kattintással lehet ezeket fejleszteni. Ide megpróbáltam lerakni most a szobát, hogy bemásolom, csak az a baj, ezt majd fejleszteni kell a játékon, hogyha az ajtó nem jó helyen van, akkor az egész tulajdonképpen megy a levesbe, úgyhogy ezt hagyjuk, ezt majd újra meg kell építeni. Ráadásul nekem még itt egy felesleges ajtót is csinált, nem baj, ezt itt eltakarítjuk, persze ehhez is munkások kellenek. Azt vettem észre, hogy egyébként ilyen dolgot, hogy ajtók, falak, ezeket nem lehet áthelyezni, hanem meg kell építeni, és újra le kell bontani. Lehet talán az ajtót azt át lehet helyezni, de a többit azt nem, és ehhez mind-mind munkások kellenek. Közben sikerült azt elérni, mivel 10 adag ételt már felszolgáltunk az étterembe, hogy innentől kezdve már a rákot is fölvehetjük majd az étlapra, ami nagyon jól fog jönni mind az üzletembereknek, mind pedig majd a felső 10 000 tagjainak. A lobster, vagyis a langusta, ez egy kifejezetten kedvelt ételnek számít ezekben az utazó csoportokban. Láthatjátok, hogy minden egyes berendezési tárgyat úgynevezett blueprintként rakhatunk le, és majd a későbbiekben fogják megépíteni a munkások, amint odaférnek hozzá. Itt láthatjuk a különböző fejlesztéseket, ezekből nem kevés van, a kritikus ad nekünk mindig majd ilyen fejlesztési pontokat, most éppen egyetlen egy ilyenünk van, és ezzel lehet majd az újabb és újabb fejlesztéseket kioldani, valamint ezek majd a továbbiakban még bővülni is fognak, hiszen annak ellenére, hogy ennyire kiforrottnak tűnik a játék, még mindig Early Access-ben van, közben, mivel kifejlesztettem az egyen jobb minőségű bútorokat, már lehetett is ezeket upgrade-elni, fejleszteni. Itt az első emeleten, illetve a 0. szinten is pedig már kész helyiségek vannak. Ez is nagyon tetszik nekem ebbe a játékba, hogy nem dob be rögtön téged a szállodaépítés mélyvizébe, hanem szépen fokozatosan szoktat hozzá a dolgokhoz, és ezért mondom, hogy olyanok is bátran elkezdhetik a Hotel Architectet, akik esetleg még bizonytalannak érzik magukat a Tycoon játékba. Újra itt van a kritikus, 2 naponként szokott jönni, és reméljük, hogy most már megadja nekünk a 3 csillagot. Ide építek még egy lépcsőt a későbbiekben, hogyha majd ezt kifejlesztjük, akkor szebb lépcsőket, sőt lifteket is lehet építeni. Mondjuk a lifttel nekem mindig az szokott a gondom lenni, hogy nem igazán hagyok ki neki helyet. Most szerintem még nem fogok liftet építeni, mert ez maximum 3 emeletes lesz, odáig mindenki föl tud menni, de ha magasabb szállodában fogunk majd építkezni, akkor mindenképpen ezt figyelembe fogom venni, hogy kell a liftnek is helyet hagyni. Itt látható az, hogy mivel mennyire elégedettek a szoba mérete, a felszereltség, illetve a szoba értéke. Például ez egy 25 000-es szoba. Közben sikerült elérnünk a 3 csillagot végre, és ezzel megkaptuk a hotel feliratot is, innentől kezdve Hotelville feliratot bármelyik szobába ki tudjuk helyezni, és ez is növelni fogja a szobáknak az értékét. Valamint természetesen a vonzerejét is. Itt is végzem a fejlesztéseket, annak érdekében, hogy minél előbb jöjjenek az üzletemberek,
most arra gondoltam, hogy ezeket a feladatokat sorrendben hajtsuk végre. Nagyjából egyébként ez is a sorrendiség, mert az 5 csillagot az baromi nehéz elérni. A különböző fejlesztések meg tulajdonképpen adják magukat. Itt például most a menüt fogom kiterjeszteni, hogy több mindent tudjak felvenni az étlapra. És akkor fogjuk, lemegyünk az étterembe, ez itt lesz a földszinten, ezt már eleve készen kaptuk megépítve, itt van a menü, és akkor nézzük, hogy mit lehet fölvenni, tehát borsóleves, a salátát már fölvettük, de nekünk nem a borsóleves kell, és nem is a svéd húsgolyó, hanem inkább a languszta, mert az fogja majd vonzani az üzletembereket, illetve a felső 10 000-et. Párizshoz, illetve a francia konyhához amúgy is jobban illenek a tengeri herkentyűk, mint a svéd húsgolyó, annak ellenére, hogy én bármelyiket szívesen választanám, és a különböző ételek, különböző konyhai eszközöket is kívánnak. Most nekünk szerencsénk van, mert gyakorlatilag mindent megvettek, tehát ezzel nem kell törődni, de majd a bárnál megmutatom, hogy ez hogyan működik. Vegyünk föl még egy szakácsot, ide elhelyezzük, és hogyha nem lenne összelinkelve az adott helyiséggel, akkor itt be tudjuk tenni a zónába. Így egy kattintás, és így akkor már jó lesz. És egyelőre még üresen kong az étkező, de ez hamarosan meg fog változni, meg különben is éjszaka van. Most mindenki durmol. Menjünk föl, akkor a második szintre, és mivel most már 6 üzletemberünk van, ezért ideje lenne akkor a következő célt is teljesíteni, amely pedig a napozóknak az ide csábítását jelenti. Ehhez az kell, hogy legyen valamilyen olyan eszköz, aminek segítségével le tudnak barnulni. Ezek nem itt lesznek, hanem ehhez külön spát kell építeni. Most nagyon jó ki van ez alakítva, konyha készen, megvannak a helyiségek, de persze majd azt is meg fogom mutatni, amikor nekünk magunknak kell építeni az adott helyiséget, de hogyha alapozni kell, az általában nagyon drága szokott lenni. Itt van a spa, építek be ide egy medencét, egy ilyen jó kis jegesvödröt, egy masszásszéket, egy aroma asztalkát, hogy teljes legyen a kényelem. Természetesen jöhetnek a spás ágyak, és ami a legfontosabb, a szolárium, hogy le tudjanak majd itt barnulni a vendégek. Ugye ez annak a feltétele, hogy ide a napozók is jöjjenek, illetve egy zuhanyzó, hogy le tudjanak tusolni, valamint lehet különböző egyéb eszközökkel díszíteni. Ez nyilván az anyagi keretünktől függ. A legtöbb berendezési tárgynál, így a spa ágyaknál is, vagy napozó ágyak ezek, nem is tudom, lehet választani a különböző formák, illetve színek között. Most ide tudom ezt elhelyezni. Én egyébként azt hittem, hogy ez a helyiség még túlságosan nagy is lesz egy spának, és aztán kiderült, hogy éppen csak, hogy befér minden. És innentől kezdve már ugyanakkora eséllyel fogunk napozókat kapni a szállodai szobákban, mint amekkora eséllyel az üzletemberek érkeznek. Ide még rögtön ebben a negyedik negyedbe 2 darab szobát is ki lehet alakítani, természetesen fürdőszobával együtt, és most már lehet rögtön prémium minőségű ágyat, széket, illetve egyéb berendezési tárgyakat venni.
fontos emberek pedig már el is kezdték a tárgyalást. Great job. You're definitely on your way to transforming this tired old hotel into something magnificent. Sikerült kioldani a teázóasztalt, a T-Station, nagyon máshogyan nem tudom fordítani, és akkor itt még tudunk venni egy-két berendezési tárgyat, amivel lehet még turbózni ezt a konferenciatermet. Itt ezt úgy fogjuk tudni megoldani, hogy lenyitottam itt a berendezési tárgyakat, ott is rá lehet szűrni, de akár itt is működhet, hogyha belekattintok a konferencia szobába, akkor mutatja, hogy melyek azok a berendezési tárgyak, amelyek ide illenek. Most itt tudok venni nekik függönyöket, maradnék ennél a sárga színvilágnál, illetve kaptak egy nagy képernyős tévét is. Igazából minél több releváns berendezési tárgyat építesz nekik, illetve vásárolsz nekik, annál jobb, mert annál jobban fogják szeretni az adott helyiséget, plusz a kritikus is annál magasabb csillagra fogja majd ezt értékelni, tehát érdemes minden helyiséget a lehető legjobban felfejleszteni. A vendégek pedig ezt el is várják, hogyha itt lenyitom a vendég véleményeket, akkor lehet látni, hogy mi az, amit szeretnének. Például a felső 10 000-nek még az is az igénye, hogy zongora legyen az adott szobában. Nagyon szeretik, hogyha tudnak zenélni, ki tudják élni a művészi hajlamaikat. Ide jöhet egy újabb szoba, természetesen fürdőszobával. Az ajtót csak ide a szélére fogom tudni lerakni. Kijelölöm mind a szobát, mind pedig a fürdőszobát, és megveszem a szükséges berendezési tárgyakat. Most éppen nincsen egyetlen egy fejlesztési pontom sem, de például itt a berendezési tárgyaknál majd végig ki kell fejleszteni a legprofibbig, mert hogy csak úgy tudok majd 5 csillagos vendégeket ide csábítani. Mondjuk ez a sárga szín, ez pont jó lesz. Van itt ilyen kis asztalka, éjjeli szekrény. Egyébként rengetegféle berendezési tárgy van, ezt mondjuk már a Hotel Magnate-ben is megszokhattátok. A Hotel Architect sem marad alul ebben a tekintetben sem a Hotel Magnate-hez képest. Jöhetnek a Józsi bácsik, csináljátok meg a szobát. Közben láttam, hogy rossz helyre sikerült lerakni az ajtót, pontosabban azt a lerámoló kis szekrénykét. Ez már teljesen mindegy, most már áthelyezték. És akkor jöhet a fürdőszobának a kellékei. Ide még egy kis törőköző tartót, illetve ami még ide fér, most ott 2 ajtó van, az egyiket akkor meg lehet szüntetni. Különböző törlési lehetőségek vannak, én általában ezt a Delete Single Objects-et szoktam választani, és amit tudok, azt rögtön föl is fejlesztem. Helyesebben fejlesztem, de hát a magyar nyelvben már benne maradt ez, hogy felfejlesztem. Amúgy is ott van a felfele mutató nyíl. Akkor meg miért nem mondjuk így, bár nem teljesen helyes. És akkor megnézem, hogy ide kiket várhatunk. Napozókat, illetve üzletembereket. A szoba értéke az jelenleg közel $20,000, és ezt kell majd a
felső 10 000-nél egészen $50,000 felturbózni, ami azt fogja jelenteni, hogy ahhoz, hogy felső 10 000 beli emberkéket tudjak fogadni, még egy szinttel följebb kell nekem menni. Itt is vagyunk a 3. szinten. Na most itt a korábbiakkal ellentétben le kell rakni az alapot, ez az a dolog, ami baromi drága. Tehát itt most így lazán egy 40 000-et eltapsoltam csak az alapra, és ebben még semmi festés, semmi falvakolás nincsen, ez csak az alap. Úgyhogy ezzel mindig érdemes csinyán bánni, hogy ne tönkre menjetek. Most a cashflow is úgy jelzik, hogy mínusz 31,000, de ugye ez azért van, mert hogy 40,000 önmagában elment az alap megépítésére. Ha azt látod, hogy zölden világít, mint most én is azt látom, hogy a zöld felfele mutató nyíl világít a pénzed mellett, akkor nem lesz nagy probléma, és akkor érdemes egy kicsit pörgetni a játékot, hogy be tud hozni azt a pénzt, amit az építkezéssel elvesztettél. Ha mégis nagyon megszorulnál anyagilag, akkor vannak különböző bevétel, szerzési lehetőségek, de vedd figyelembe, hogy ezek bizony csökkenteni fogják a szállodának a vonzerejét, gyémántokkal jelzik a szállodának a vonzerejét. Ez még nekem sem teljesen tiszta, hogy ez a gyémántos rendszer hogy működik, de nyilván az a jó, hogyha minél több ilyen gyémántod van, minden egyes berendezési tárgyhoz tartozik egy-egy gyémánt érték, valami csak egyet ad, de valami például 10. Ez a függöny például most itt 4 ad, és ezeket azért érdemes megvásárolni, mert hogy ezáltal is vonzóbb lesz a szállodád. Közben, miután megvettem a függönyöket, lehet akár így felesben is megvenni, nézzük fel a 3. szintre, hogyan állott az építkezés, most már mindjárt befejezik. Splendid. Now it's time to attract the upper crust. Go for those 5 stars and make sure your rooms live up to their demanding standards. Sikerült elérni a következő célt is, 10 darab spa vendégünk van, a kritikus ugyancsak 3-as csillagra értékelte a szállodánkat, de akkor innentől kezdve jön a nagyobb falat, rá kéne menni a felső 10 000-re, pontosabban először a breteket kéne vonzani. A bret kifejezés az eredetileg kölyköt, illetve porontyot jelentett, de most már bejött egy új jelentése is, amely szerint ezt a lázadós, csajos, vagy éppen pasis egyént fogja jelenteni a bret. A lényeg az, hogy itt a 4 csillagos vendégek lesznek a bretek, legalábbis egyelőre, hogyha 4 csillagos a szállodánk, akkor csak a bretek fognak újonnan megjelenni, az 5 csillagosnál meg majd a felső 10 000, de szerintem majd ezt is fogják finomítani, hiszen, mint mondtam, Early Access-ben van a játék, közben megnézzük, hogy hogyan állunk lent, lehet, hogy föl kell venni még egy embert, méghozzá szerintem egy takarító az nem ártana. Minden takarítónak megvan a maga előnyös, illetve adott esetben hátrányos tulajdonsága, valamint minden takarítónak és minden személyzeti embernek van szintje is, ezt érdemes figyelembe venni. Értelemszerűen azok, akik magasabb szinttel rendelkeznek, jobb kiszolgálást tudnak biztosítani a vendégeknek. Most egyébként arra gondoltam, hogy ilyen módon egy bemutató jelleggel oldjuk meg ezt a videót, de a következő alkalommal, mert mindenképpen akarok majd még egy részt ebből a szerdai szimulációkban, részletesen el fogom magyarázni a kezelőfelületet is,
úgyhogy ha mélységeiben is szeretnéd érteni ezt a játékot, akkor érdemes feliratkozni a csatornára. Köszönöm szépen, hogy ezzel is támogatod azt, hogy a minőségi gameplayek terjedjenek el a YouTube-on. Építek akkor a breteknek egy szobát, illetve először a breteknek, utána pedig a felső 10 000-nek. Itt is alapágyakat fogok venni egyelőre, de majd ezt a későbbiekben egyetlen egy kattintással lehet fejleszteni, ezt is nagyon szeretem ebben a játékban, hogy ilyen könnyedén és rugalmasan kezelhető. Ez egy 30-as alapterületű szoba, szóval ide majd nagyon sok minden el fog férni, de hát kelleni is fog ez, mert hogy ezt majd egy luxus lakosztálynak tervezem. És egyelőre egyébként még csak hátizsákos emberkéket tudnék ide vonzani, egészen egyszerűen azért, mert nincsen fürdőszoba. Ezt mindjárt pótoljuk, megépítjük. Itt lesz ebben a kis csücsökben a fürdőszoba, mondjuk egy 2x4-es, és ide már akkor rendes kádat fogok majd venni. Már majdnem minden készen áll ahhoz, hogy bretek jöjjenek ide, de még a prémium budi, illetve a prémium fürdő az kell, azt még ki kell fejleszteni, még hozzá itt a prémium PC-nél a fejlesztések között. Most lehet ezt fejleszteni. És akkor elvileg innentől kezdve már bretek is jöhetnének, de még el kell érnünk a 4 csillagos minősítést, és ez az, ami nehezebb, mert ezt ugye csak a kritikus tudja nekünk megadni. Amit elfelejtettem, és egyébként rendszeresen el szoktam felejteni, az a szobának a megfelelő dekorálása. Kezdjük akkor először a falakkal. Nagyon-nagyon sok minden közül lehet választani. Nekem most ez a felhőkarcolós stílusú tapéta nyerte el a tetszésemet, úgyhogy ezt rögtön ide be is izzítjuk, és akkor ehhez kéne majd választani egy megfelelő padlószínt, hát valami olyasmit, ami nem túlságosan rikító. Közben itt azért történnek az események, érdemes néha megnézni, hogy a vendégeinknek éppen van-e valamilyen búja-baja. Ő lesz majd, aki ide be fog költözni. Ő egyelőre még csak egy napozó vendég, de amint megkapjuk a 4 csillagos minősítést, majd jöhetnek a bretek is. Ahhoz, hogy felső 10 000 beli jöjjön, ahhoz pedig nem csak az 5 csillagos minősítést kell elérni, hanem ráadásul a szobának is legalább 50 000-et kell érnie. Ami elsőre ilyen nagyon csúnyának hangzik, de valójában, hogyha veszünk egy zongorát, akkor már 6 vagy 7 000-rel több lesz a szoba értéke, tehát hogyha van pénzünk, akkor nem akkora para ezt elérni. Most azt nézem, hogy valami olyan padlót kéne választani ehhez a karakteres tapétához, ami nem nagyon üt el tőle. Végül is ezt a barna fa színűt találtam, és akkor igen, most már tényleg csak a 4 csillagos minősítés kell nekünk, valamint az, hogy a felső 10 000-hez vegyük meg a dolgokat. Igen, itt a zongora 7500-zal nyomta meg a szobának az értékét. Innentől kezdve aztán már nem lesz nehéz elérni azt, hogy 50 000-es legyen a szobának az értéke, különösen, hogy van itt nekünk egy szállodatáblánk is, Hotelville, vagy ahogyan a franciák mondják, Hotel de Ville. Szóval az 50 000-es értéket nem nehéz elérni, az 5 csillagot annál inkább. Most még 2 oszlopot fölhúztam,
és ezzel már meg is van az 50 000-es értéke a szobának. Az 5 csillagot azt azért nehéz elérni, mert minden egyes szolgáltatásnak is 5 csillagosnak kell lenni ahhoz, hogy a kritikus ezt a minősítést neked megadja, és ráadásul minden alkalommal más kritikus jön, aki másra érzékeny, más dolgokat tart fontosnak, tehát valószínűleg, hogy a kinézetükön túlmenően van egy ilyen is, hogy mi az, amit preferálnak, vagy mi az, amit nem. De ebben nem vagyok biztos, az a biztos, hogy minden alkalommal más kritikus jön, ezáltal is változatosabbá téve a játékot. Na itt van akkor az emlegetett szamár, itt a kritikusunk, ezúttal egy hölgyet kaptunk, remélhetőleg, hogy meg fogja adni nekünk a 4 csillagos minősítést. Nem túlságosan jónak tűnik a helyzetünk, mert elég sokat kell várnia a kajára, úgyhogy oda rögtön csak 3 csillagot adott. Még leül, csillel egy kicsit, oda megkaptuk a 4 csillagot, és akkor nézzük, hogy milyen eredménnyel. Sajnos maradtunk 3 csillagban, úgyhogy ilyenkor meg kell nézni, hogy a hálószoba 3 csillagos, illetve a többsége a helyiségeknek, illetve a lehetőségeknek 3 csillagos, a szórakoztatás pláne csak 2, úgyhogy ezzel kapcsolatosan kell majd fejlesztéseket végrehajtanunk, de először vegyük föl a menübe az osztrigát, és akkor innentől kezdve az első dolog, amit kéne csinálni, hogy először elérjük a 4 csillagos, majd pedig az 5 csillagos minősítést, hogy ide a tetőre szeretnék egy bárt építeni. Az első dolog, hogy egységes legyen a megjelenés, ezt kiterjesztem, és itt nekem egy picit nehéz volt, hogy hogyan kell ezt megoldani, hogy hogyan kell csak a falat lebontani. A delete everything-et semmiképpen ne nyomjátok meg, mert akkor nagyon sok mindent fog lerombolni, hanem van itt a falnál, ahol a falat kell építeni, itt fölötte egy olyan gomb, amivel ki lehet bontani a falat. Én is csak véletlenül találtam rá, még itt húzogatom, de tulajdonképpen ez már ki van jelölve. Kisvártatva megérkeznek a munkások, és akkor szépen ki is ütik a falat, én pedig nekiállhatok, így most már a bárt megépíteni. Közben azért még itt történt egy kis probléma, meghibásodott a kávégép, annyira, hogy tulajdonképpen teljesen gajra ment, úgyhogy ezt ki kell majd cserélni. Ezt is egyetlen egy gombbal meg lehet tenni. Nagyon felhasználó barát ez a játék, tehát ezért mondom, hogy igazán szórakoztató, az a csiles módon szórakoztató, hogy viszonylag kevés dologra kell rájönni, és az anyagiak sem annyira durvák. Az is igaz, hogy nem építettem még úgy szállodát, hogy a nulláról kezdve, mert eddig csak a kampányjátékkal játszottam, de biztos, hogy majd azt is el fogom követni, hogy teljesen az alapoktól kezdve építek föl egy szállodát, még az is lehet, hogy ebből lesz majd egy Twitch adás. A Twitch-et egyébként szintén Andrew City Life-on érhetitek el, és most már 2 héten keresztül tudjátok visszanézni az adásokat, mert hogy sikerült elérni az érdekelt szintet a Twitch-en, amelyről egyébként szintén készítettem múlt héten egy videót. Építsünk akkor ide egy bárt. A bárnak alapvetően nincsen sok feltétele, legalábbis elsőre úgy néz ki, hogy csak kell egy pénztárat ide venni, csak a megfelelő irányba kell elhelyezni. Csak hogy ugye attól fog függeni majd, hogy mennyi minden kell a bárba, hogy én milyen italokat akarok itt árulni. Itt most csak rossz, illetve rosszabb választás van a bartenderek között, de valakit muszáj lesz fölvenni. Még talán ez a 2. szintű a legjobb, de ez meg olcsóbb, illetve ez az első, ez büdös is volt, úgyhogy azt inkább ne.
Úgyhogy maradtam a 2. szintű néninél, és akkor el kell helyezni, ez sem kötelező, egy ilyen bárszéket, bárasztallal, de attól fog függeni, hogy mit kell még elhelyezni, hogy milyen italokat szeretnél te itt árusítani, tehát például, hogyha a sört azt bepipálom, illetve legyen még mindenképpen majd a koktél, mert az upper crust, vagyis a felső 10.000 ezt fogja szeretni, méghozzá ezt a jó kis koktél cseresznyés koktél, többfajta koktél van a játékban, illetve még jöhet a pezsgő is. Mondjuk a pezsgő az jó lesz, mert az is a biznisz, illetve a Brett fogja szeretni, és először úgyis breteket fogunk ide vonzani, utána jöhetnek csak az upper crustok, és akkor ez rögtön meghatározza azt, hogy neked milyen berendezéseket kell megvásárolni, és gyakorlatilag csak rákattintasz és megvásárolod, úgyhogy ebből a szempontból is eléggé egyszerűen használható a játék. Ide a sörcsapoló után még egy bárasztal kell, ráadásul előre is veszi azokat a berendezési tárgyakat, eszközöket, amelyek neked mindenképpen kellenek az adott helyiséghez. Itt eltakarítom ezt a bárasztalt, majd a későbbiekben visszaépítem. Ide jön egy ilyen állófogadásos rész, a bárasztal, de székek nélkül, ide pedig a boros üvegek, illetve ez azt hiszem, hogy borhűtő itt, amit ide be tudok rakni, és akkor most már el fognak férni a székes bárasztalok is. Hát eléggé cuffosan, eléggé szűken vagyunk, lehet egy kicsit nagyobbra kellett volna tervezni az egészet, de én is most először építettem bárt. Legközelebb már jobban fogom tudni, hogy mi merre hány méter, most várjuk meg, amíg ezt megépítik. Hip-hop, itt a varázslat, és most már készen is vannak vele, kialakították az alapvető feltételeket, és innentől kezdve akkor ki lehet szolgálni a vendégeket, viszont célszerű lenne még egy bartendert fölvenni, hogy egy valaki legyen a pénztárban, a másik pedig akkor csapolja a söröket, meg készítse a koktélokat, illetve töltse ki a pezsgőt. A kritikusunktól sajnos megint csak 3 csillagot kaptunk, úgyhogy most tüzetesen átnéztem, hogy mivel van probléma, ami még nem is 3 csillagos, csak 2 csillagos, az a szórakoztatás, illetve a mosdóknak az állapota, ezeket mindenképpen föl kell fejleszteni. A bár az azért jelent meg fehéren, tehát azt azért nem értékelte, mert hogy az majd csak 4 csillagos szállodában lesz feltétel. Így aztán elkezdtem a különböző fejlesztéseket végrehajtani, rögtön az elején felvettem még 2 dolgot a repertoárba, a bárnál, így most már bort is fogunk tudni árulni, illetve még jöhet az üdítő is. Ehhez egy külön hűtő fog kelleni, és akkor innentől kezdve én fölgyorsítottam a videót, mert hogy innentől kezdve különböző fejlesztések történtek, de új dolgot már nem nagyon csináltam, csak próbáltam minél csinosabbra és jobbra varázsolni ezt a szállodát, méghozzá úgy, hogy fejlesztettem a berendezési tárgyakat, illetve vettem új eszközöket is, hogy boostoljam a szórakoztatást, illetve egyre komfortosabb körülményeket tudja kínálni a vendégeknek. Ezt majd a későbbiekben, egy későbbi videóban meg fogom mutatni.
Most azonban 10-szeres sebességgel nézzétek, hogy hogyan építkeztem, fejlesztettem, illetve végül hogyan sikerült elérnem a hőn áhított 5 csillagos minősítést. Ebben a pillanatban pedig sikerült elérni az 5 csillagos szintet. Hát ez egy eléggé melós dolog volt, a teljes videó az 2 óra hosszúságú volt, itt körülbelül az 1 óra 50. percnél tartottam, mire ez már sikerült, és még most sem nyertük meg, de már majdnem, ide várunk egy elit nénit, aki mindjárt meg fog érkezni, és igazából most már az sem számít, hogy ő mindent rendben talál-e, mert csak az a feladat, hogy egyetlen egy véleményt kapjunk tőle, ez pedig akár lehet negatív kritika is, de szerintem mindent rendben fog találni, mert hogy igyekeztem, hogy teljesen fullosra fölfejlesszem
ezt a szállodát. Itt a harmadik emelet még egy kicsit üreske, de igazából több mindent már nem kell ide rakni. Barone Gretchen von Donborg, így hívják ezt a burzsúj nénit, aki most vesz itt egy kávét, kedélyesen elcseveg, és közben időközönként befújja magát parfümmel, és nyilván elvárja azt, hogy megkérdezzék, hogy hol vette ezt a csodálatos parfümöt, vagy legalább megdicsérjék az illatát. Közben bemegy a lenti bárba is, amelyet a WC helyén alakítottam ki. Igazából nem értettem, hogy a játék minek épített be oda eleve WC-t, mikor már eleve úgy indultunk, hogy minden szobának volt saját fürdője, mosdója. A zongorát azt imádják az elitek, ezzel a bárónő sincsen másképpen. Még egy kicsit iszogat, bár mondjuk igaz csak kávét, és mindennel elégedett, ez látszik, kis buborékból a feje fölött. Most eljött az ideje egy kis fürcinek, masszázsnak, csobb be a spába, és láthatóan a bárónő az remekül el van a mi szállodánkba. No, azért, hogy ne legyen minden mackósajt, legyen egy kis bosszúság, itt sikerült eldugítania a WC-t, úgyhogy most, mint aki jól végezte dolgát, egyébként szó szerint így is van, eljön onnét, és akkor itt a karban tartó, akinek meg kell szerelni, de ezt a budit majd még ki kell takarítani, mert így eléggé undorító. Mindjárt jön ide a takarító, ez is nagyon jó, hogy nem nekünk kell ide hívni, hanem magától érzékeli, hogy mi a probléma, ide jön, és akkor ide figyelj, Judit, pucolt ki a budit, indul a nagy WC takarítási hadművelet, már készen is vagyunk vele, és akkor a bárónő a nagy ijegységre még iszogat egy kicsit, 2 napot foglalt nálunk, 2 éjszakát lesz itt, közben ő ugye már azért azt megkérdezi, hogy mi ez, hogy nincsen itt pár szék, illetve bárasztal, ahova le tudna ülni, hát azért nincsen, aranyoskám, mert nem fért oda. Persze nyilván ez nem mentség, de itt ezzel van a probléma. Készítünk róla egy fényképet is, van egy ilyen jó kis fotómód. Lassan pedig ideje nyugovóra térni, egy mozdulattal átvedlik, zsupsz be az ágyba, akkor szépen alucikál, következő nap meg már megy is haza a báróné, ami azt jelenti, hogy meg fogjuk kapni az első upper crust értékelésünket. Úgy tűnik, hogy az éjszakai nyugodalma jól szolgált a főúri méltóságnak, és akkor most elhagyja a szállodát. Közben már bevetik neki az ágyát, eléggé hatékonyak a mi munkásaink, és akkor már is adja az értékelést. Szépen a sportkocsival fog szerintem elhúzni. Nem, úgy tűnik, hogy a limuzinnal húzott el, mi pedig megkaptuk az első upper crust értékelésünket, amely azt jelenti, hogy sikerült teljesíteni a párizsi pálya összes követelményét, ezzel pedig megnyertük ezt a küldetést. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez volt a szerdai szimulációk első őszi tartalma. Ha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A következő héten egy újabb helyszínnel folytatjuk a Hotel Architectet. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!